Kerülnek szépen muzsikál. Ezzel is többet tudok. A kis ártatlan boliska. Megérett a piros szőlő, egész nem áll. Ezt a piros boldog tisztán, egész nem áll. Alig már, azt a idő, egy rosszal, hogy én téged ott, ahonnan jött. És még a szőlőn nótázik a tuhaj. Mi, ha nem tudná, hogy ki van dobolva, hogy aki egy bürtöt is levesz, vagy elállt szület előtt, azt 50 forintig bünteti, vagy 2 hétáris dobot ül. Hát magam doboltam, hogy jobban válsik kapok a mindenkinek a szőlőre. Lásd, ennek a maketesmények. Ennek minden föllegesnek először kell, ami megír. Hát, csak meg 100 szerint, hogy erre mennyi kap a mag. Azt ilyenkor, 1 órakor kiálltam ki a 2, a 3 pedig így komi most. Hát kitekintek a kedvére a szőlőbe, be van ám itt becsület. Bármite volt a javából. Ennyire belütött a hajrát, honnan tenni? Akkor jussak be oda, mindjárt meggyújra. Ki úgy jelszó? Kiska bácsi. Sándor Báli, meg ígértettem vele, hogy hozzám jöjjön, mert én olyan pompás vacsorát készítettem volna neki, paprikást, meg tekertős fogácsát, hogy még a püspök is megnyalta volna a kézúját, de hát arra se jött. Úgy, vidd haza, ne csúfoskodjék mindjárt az első napon. Jaj, hát pedig engedett. Hová is menne egyszer, te vagy az izéje nap. Miért? Hát az izéje, vagy a feleség, a jobban tetszik. Mit mondod kell? Hát azt beszélik a faluba, hogy... Hát ez a falu nem is tud egyetet jutni rajtuk rágózni. No, de lehet igaza lesz a falunak. Na de Pista bácsi, kihívja vagy nem hívja? Nem, de... Megint. Ha más dolgok. Na jó, mit áll, ezt a szőlőt kell valahova dugod. Nem észrevette a gyilkos tekintet? Adja, majd ide tartom én addig. De hogy nincs már rajtam is tehet. Adja már ide, a szőlőt. Nem. Pista bácsi.
Akkor bevékézem. Elég. Hát ezért még meglapott. Ezt nem felejtem el neked. Ám én is kuncsorogsz után. Írd azzal! És Tanácsi azt mondom, hogy azt nem ugye meg a száját, mert ha én egyszer kitálom, az nem köszöni meg. Tán ismerik ebben a természetet, nem? Jaj, ha most úgy Isten igazából valakivel összetalálkoznék, nem adnám még a próért. Ennek ugyan jó kiutott. De már megint valami, már csak ugyanitt veszek.
játszom. Hogy lehet valaki olyan borzasztó féltéken hívtad az én uram? Nem nézhetek senkire, nem szólhatok senkihez, mert már mindjárt gyanúba egy. Pedig én oly hívet szeretem, hogy hívemben már szeretni sem lehet. Már csak megnézem, nem örül a tapodom már. Olyankor mindenki telik tőle. Nétteni, ez is a régi szeretőjének. Furcsa, nagyon furcsa. Jaj, azt hiszem, Gödör Sándor. Jaj, csak Lajos összekötnek tőle énes. Kicsit. Jaj, csak itt ne kapja valami. Csak ráköszöntöm a reggel. Jó reggel, Szigor! Igazság, hogy döggelkedek. Pedig ha az urat tudná, amit én. No, de elfogom ezt a szörnyöt, mert még az ördög az utamba hoz valakit. Rám találják sütni, az vége mindennek. Se hivatal, se veszte. Más szóval semmi sem posztol. Én vagyok a valóról. Engem ugat minden. Ez én. Sem az anyám, sem az anyám nem csak egyedül, csak egyedül. De minden annyi lényes pillanat a lényeg. Mindhányszor eszembe jut még lényeg. Ha engem tiszta szívből szeretnél, mélyebb lenne, nagyobb lenne. Szerelmünk de az engem tiszta szívből szeretnél, mélyebb lenne, nagyobb lenne. Szerelmünk Olassan vannak persze. Köszönöm, kedves öcsém. Nem tudom az apádat lejteni. Csillag borostékát. Hé, fiú! Édes sorok! Valami búcsúzat, valami szomorú, valami sirat. Azt hívod neked úgy, mint az éjszirajjal. Igenis. Vigasztalok. Igen, az én józám. Azt mondd el, itt vagyok a valóban. Te jó. Itt vagyok a valóban. Nem sokáig. Elmegyek én tőletek, messze áll. Csillagtalan sötét éjjel, megyek hozzád venni, hogy a könnyedben ne lásson. Ha elmegyek, nem mondom, átkerülj semminek, sem róla. Esemletek a szememre, elég kívánsz nagyobb lényel. Csak annyi, hogy szerettelek velem, esemletek a szememre, elég kívánsz nagyobb lényel. Csak annyi, hogy szerettelek, Most már megszökhetem? hé, mehetsz, jó, add meg a bort is. Pista! Egy kaphatás egy. Hol áll?
Hallgat! Nincs születni tekintetek. Nincs. Este vársz. No, ha oda vagyok, egy mondok. Hát szerint vagyok. Gyere fel, rám. Mi? Állj. Hát mondod szép. Tartsál. Szabborával mondod. Jó, ha ilyen szépen készül. Meg. Na. Nem úgy, aki nagyobb olyan. Mit tízlál? Hol a színbal? Itt. Öcsém, én csupán meghalaszom. Ha megharapsz itt már beszélni. Hogy értek a bizistán? Ha nem tisztázol neked, úgy kóvá. Ha megmozdulod a hátul, hogy maga is megbánom. És igen vagy. Jó kedve van. Mulat. Süss meg az ilyen mulatság. Ásd. Ha meghallod, csillag leszel. Minden éjjel álló leszel. Ablaki. Úgy őködöm átolni. Mindenkinek kommentál. Akkor, amikor arra szép tanításra maga oktatott, szeresd vele barátidat, mint magadat. Vártok én valami? Bizony,
bizony bár. Ki? Hát ti, Sándor. Áldja az Isten mindenki székviselet. Engedjen. Hát amíg pártját vele fogni, ez a gyilkos. Lehet akkor, hogy azt mondom, hogy még jól van dolgod? Ott gyilkos vagyok, veled uram. Egy szó sem, de most akar egy még. Menjünk a Boriskám, abák maradni, nem jó az a ilyenkor, hogy szólunk. Mi az, hogy történik Isten? Könyörgöm a látszat tekintetesen, biztos úr. Ez a fickó, ez a falu rossza, és csak a tegnap engedtek haza. Jól ismerem, csak a dologra. De önnek elég a velünk kötött. Hát ezek az emberek itt rá tanulni. Igaz egy Sándor. Ezeket tessék megkérdezni tekintetes uram. Lassan, beszélj Sándor. Hát talán. Ennyi fiam, miért csinálsz mindig bolondokat? Fordulj ma te. Jó, azért tűrgőztek magad. Tele az ilyen kényelmes újságja. Hát tele a vadőttem, meg se láttak, rám se néztek, de még szóba sem velem senki. Hát köldöttem a keserűségében buskaszó mellett, úgyis utoljára történt. De azért a bírónak kell volna bántani. Nem bántottam én kérem a látom. Csak tudtál akart adni nekik is, az egész falunak, hogy a beszéltem az helyre állított. Nem vették ugyan eleget ott. Most újra jó vagy. Ezt mondtam a film. Olyan formát egyszer. Neked nincs itt bajban. Menjél el! Az embernek gyilkoltak, mit arra nem lett a bíró? Akkor futottam a vére. Úgy no, ez a más kérdés. Akkor, ha kell ellenem bizonyít. Én? Hát szóltam én egy szót, hát mondtam én valami. Bizonyítottak el, hogy úgy volt. Igaz, hogy nem? Ki? Hát Göndör. Kertes bíró komám uram, azt meg döntsesse. Igen, de az igaz, hogy a Göndör bíró, gazemberek és gyilkosok nevezte. Azt nem hallottam könyörgöm. Ti pedig hallottátok, ugye? Jaj, te tétetes. Hát látni látod, de nem hallom. Újról megyünk a község házához, meg ide is golyolunk. Jó, tekintetes uram, hanem engedem, hogy egy felségrántok magamra és kalapot teszek. Jól van, csak siessen. Tekinteted uram. Mi kell, fiam? Négy szemben akarok mondani valamit. Beszélj. Hé, mi van? Kézzel te nyilván mi van utcán? Hát ott a nem látod én. Nem észrevették a sivány! Tudod, hogy mi van benne? Valami. Abba ugyan nem bászik a fogadó. Akkor is mondtam ki, hogy ne jöjjön vissza. Igaz, de azt hiszem csak ide húz. Ott még ez a zsidó is tartott itt most már. Ó, mehetünk kérem a lásam. Hol van előle? Jaj, ne húzzunk egy másik is. Majd húzok én tudnát anyagot közé. Akárhová menjek, akármit műveljek, mégis mindig mindenütt ő van az eszemben. Én nem is tudom, hogy miért szeretem ezt az asszonyt annyira, hogy még a levegőtől is féltem, és mégis mit tesz ez vele? Alig, hogy beteszi a faluba a lábát tegnap a Göndör gyerek, szalad hozzá, és nagy örömmel újságolja. Itt van, hazajött. Mint az Isten nyila vágott volna belé. Miközben az, miért örül neki? Ezen aztán összepereltünk egyetlenül, úgy, hogy én az egész éjszakát a szőlőben töltöttem. Föltettem magamban, hogy hétig haza se jövök. Hétig. Ez az éjszaka is volt legalább egy esztendő. Ha bemegyek, úgy féltétkor elmosododik, az egyik szeme rá, másik meg Isten tudja hová megy. De nem hiszem meg azok. Olyanok nem volnának. Ne is sem megyek le. Azért se. Betekintünk a balketeshez, ablakmellőre, és onnan nézem, hányszor elkapolsz az a várni engem. Csak ugyanúgy szeret. 100-szor is ki kell neki jönni. Teremtő jó napot kívánok, kedves melegúró! Egy Istenen jobbjál! Mondja, édes kedves úrkölcsik, nem láttam valahol ezt az én vénemberemet. Gonosz, nem én. Ó, teremtő szent Istenem, ne vigy a kísértésbe, hát csak ugyan elveszed. Gonosz? Hogy képzelje, édes lelkem, még sohasem jött olszom még most. Bizony pedig már régen megbírom. Jaj, hát én azért búsulok meg. Mondom, azok van egy. Ja, hát ahogy nem mikor a kegyelemnél van dologba, spánsik, csak kukoricással mondtak el, hogy kibeszéltem. A papírt kidugoltam, hogy az adóexekúció a nyakamon, ez a fény gonoszság.
oldalon. Nagyon, mi lehet az a valami benne? Megnézzük, de... Nekem nagyon furja az agyam. Hé, te már itt vagy? Itt van, hogy megpróbálni. Valami, na, valami. Az idején be. Mi? Láss neked. Ne figurálna, nem Mori. Szeretnék, ha nem volnék. Ugye? Az idején be. Ketten találtunk. Gondoltunk. Tessék. Jó, tessék. Én a szőr. Te ennek még foga van. Pedig ő jól lát ennyire. Ó, már nekem nincsen már a Hát még az innen kidobott. Azért. Ja, te vívás, ne tudtam. Sokat alapozták ide Európára, nem kokosát. Mosám, valami jó magáról is. Mit ér? Jaj, bíró! Jól ismerem, azt jóformán én neveltem. Hát is a szíve alatt a vagyom az én kipalérozva. Nem megelőztek a gazemberek? Csőnök látjuk így. Szőlőtől víznek ezek. Na, erre csak fel. Hát de tekintetek, uram, még csak most megüttünk. Ízi valamondó? Tessék parancsolni. Miért? Ezek. Esküdőmarásos sör. Honnan hoztál? Jó, hát nem most tisztálok. Hát ez itt tettem. Ó. Hát itt ezen az ágátszán. Úgy volt a szőlőnek, a beszéd is megmondottam veletek, hogy én a történet. Jaj, Istenem, kérem. Hát én nem szeretem. Még a sagát sem bírom. Csipon, az esik, mint a sakat nyújt. Én csak hámosba szeretem. Vámosba? Hát igen, kérem Balázs, amikor leszedik, ledabossák, vírik, hol lesz benne. Szápolózod ettől a függőrötökön hámoslatjuk meg? Gonosz, így sütésed a faluházához. Jobban bíró uram, na hiszen jó kézbe kerültem meg. Hozzáadom oda ezt álmozat. Jaj, nekem nem kell még a sagát semmi. Hozzáadom. Már nincs nekem hozzá semmi. Jó, elég a sok cigánykodás, előre a fosára. Add ide ma. Úgy is tudom, hogy valami gonosz miatt leszünk, mint gonosz. A indulás! A becsületes embert az Isten sose hagyja el. Jaj, csak hogy elő vagy ma. Mi baja van, mint kintornak? Olyan többet áldottam. Dolgom után, menjen az utamból, nem látja, hogy tolvajokat fogta meg. Olyan, Lili, hát az én kosarom. Alig teszem ki a lábam, hazudós, bár is megnyomnak. Adjátok ide a kosaramot, vezetkezik. Jó, mégis, hogy múlnak meg kosár, mikor nem a tiéd? Ez a kosár, mi? Hát elmegy a tényleg. Szőlőkkel hoztad tiéd a kosár. Én? A feleséged rám hallott, te is tagad. Tagadom. Hát nekünk is van egy kis eszünk. Egész éjjel a szőnyeg között tószáltam, és az almás alatt olyan formembert láttam messziről, azok úgy kenderes kell találni. Édes eszed, most tégy ki magad. Jó, jó. Most a különbözők találnak csizlalkozó gyermekeket. Jó, mondom, látom, hogy az igaz becsület pusztán nem elég. No, hát majd mindjárt kisul, hogy van az igazság. Halljuk.
bizonyítom, hogy egy napokat sem voltam a faluban, hanem hivatalosan jártam a rendben. Beszélj! Az hány óra tájban látott kigyelmet engemet az almásra? Lehetett úgy 3 óra reggel. Tetszik, Dolán, pedig én a 3-at ezen a szentelyen, ahol most állok, kiáltottam el. Meg lehet, de én nem hiszem. Nem? Akkor legjobb lesz megkérdezni a húgát. Poliskát. Poliskát? Az én lányom? Azt ha mondod, Nem. Megbolondultál. Ahol jártam az én lányom hajnal 3-kor, az én tudtam akaratom nélkül. azt én nem tudom. Ha ezt egy szobában alszik velem, akkor felkeltem, még ágyban találtam. Azt sem tudom, hogy beszéltem vele, az bizony. Hívjátok el itt. Ez bizony furcsa. Komám uram lelke, ez nagyon furcsa. Hajnalban, vagy hajnal előtt. Ez bizony különös. Hívjátok el itt Isten azt a leány. Víz, azt ki kell vallatni, kedves komám uram, mert hely, tudom én azt, de most még ezt Hé, Korisma, jöjjön a szaporán! Mégiscsak hallatlan. víz, ez hallatlan. Nem hihetem, hát ilyet még haladni szörnyűség. Aztán mit mondod, mit csinál? Verre! Hát remegett szegényke, aztán sírva fogacs, elszaladt előle. Hívjátok már nevében. Hadd vallatok ki őt magát. Jaj, nekünk, hogyha becsületét alatonusú, de el tudta veszélyteni. Jön már! Csak csinyában lassabb, komám uram, majd segítünk ám mi is. Mert hely, bizony vigyázni kell a leánygyermekre. Tudom én azt magamról, hogy... Beszéljen, komám uram, beszéljen! Hol jártam a hajnal 3-kor? Én mit mondjak? Beszélj még szépen, kérlek. Örülj meg, édesapám, de ne kérdezzem, mert felállni nem tudok. Tehát igaz, látott ez az ember még beszélt vele? Azt nem tagadom. Hát azt sem tagadhatod, hogy az éjszakát házon kívültetett. Az nem igaz, hazudozom ki azt mondta. Szólj, hát igazad te, és valaki merre jártál, mit csináltál itt? Jó, Istenem. Hallottad, hogy ilyet emberek? Feledi Gáspár lány az éjszakát házon kívül töltött, nem meri kivallani, hogy hol járt, merre járt. Édesapám, édes, kedves apám. Elvetemű gyermek, ez itt meghalsz. Csendesedjék, apám uram. Nem hiszem, hogy húgom rosszat cselekedett volna. Erkölcsös és becsületes volt mindig. Egyszerre el nem romolhatom. Ó, lelkem, öcsém, hát nem úgy van az. Hát példa bizonyítja, hogy a lány hamis. Van finomos. Olyan alapú szívót, mint a kamaskája, aztán fognak nekik, az mi lett belőle? Jaj, lelkem, nem mondom én, te is olyan tudod, nem mondom én. Ne is mondja senki, mert megtalálnál bánni. Én csak annyit mondok, semlegesen mindenki a saját ház előtt. Jó lesz innen elpusztulni. Hát mi történt? Semmi fenyegetőzés. Maradjatok, én tudni akarok mindent. Lehetek igaz úton jár, azt ki meri hallani. De üreszket is, sír is, tehát bűnös a gyalázat. Bűnös nem vagyok, arra esküszöm. Akkor, mert itt a fal előtt ültan átvalottak, és te nem tudod menteni magad. Hát mi akarnak beszélni ettől el? Azt akarják a hajnal. Édesapám, ne kívánja tőlem, hogy szóljak ennék előtt. Én pedig azt kívánom, mert az én fejemre ilyen szégyen tud, az nekem nem elműködni. Én azt elűzöm államoktól, kiáltom. Mint egy alávaló megszerem. Édesapám. Én pedig azt mondom, hogy hol is látom. Mivel bizonyít? Azzal, hogy amit ma hajlamos, az egyikának nem ő volt, hanem én. De! Én, igaz-e gonosz? Igaz, szent igaz, hogy a húgomat is láttam? Hol és kivel láttam? Beszélj, olyan igazán, mint az oltár előtt volna. Én mondom, csak ne szorítson onnan! Beszélj! Itt ólálkodott a kosbalvakárán. És ki volt oda? A Göndör Sándor. Elég! Most már minden. Túl nem illet. No ugye, hogy az irányatosságon világos? Annál sötét lett az ég én felettem.